én Benni vagyok, és bemutatom a nőlős tínót. Na, nézzük. Berakom a vízbe, és akkor mondjuk ekkorára tud megnőni. Az igen. Nagyon szép. Oh. És akkor ilyen pici, óriásira meg tud nőni. Mekkorára? Mekkorát tud megnőni? Hát van majdnem ugyanilyen, csak ez sárgás, és ilyen nagyot tud megnőni. Vízben? Fantasztikus. Ajánlom mindenkinek. Mi nagyon jó kis játék. Elköszönünk? Sziasztok!